cirkányok. Íme a szexárték, hallva együtt ezt láthatjátok, köszönjük szépen a tapsot! Bizony-bizony, vándorló muzsikusok van, vándorlunk országról országra, városról városra, és messzire jöttünk, s amerre járunk. Hegyen vannak muzsikálók! Húra meg nem állj, szájtel, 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 ügykan a rúr, arc kipirultam az én útkalapán, ügykan a rúr, arc kipirultam az én útkalapán. Egyik szik takasztálya.
másik meg a fajtáját. Harmadik az ükapját. Hozzá a laptop alapját. Három bőrben legényben, róka reggel róka, tojás lopott tejébe, legfelőre látottam, a kutya lelátottam, egy kis szik a gazdáját, másik meg a fajtáját, harmadik az ütottam. Akadt azon nem hétköznapi szerencséje, hogy így tekintélyt és tiszteletet parancsoló gyermek sereg előtt játszhat, mert már vándor muzsikusok valán, kik messze vidékeket bejárnak, vándorolnak erdő, mező, hegyeken, völgyeken, falvakon át. Na de mégis mi is ritkájítunk el ilyen szép helyre, csak hát egy kicsit az idő. Átfagytunk, átfásztunk, ugye ti is fásztatok? Nem? Hát akkor, hát te szerencsétek van, jó? Hát képzeljétek csak el. Mi mindig hozzuk a legnagyobb esőbe is, szélviharba, hóviharba a hangszereinket, de vajon ti elhoztátok-e a hangszereinket? Nem! Hát azt ott a jebuzeusát! Hát nem mondták nektek, hogy mi vándor muzsikusok, mennyire imádunk együtt muzsikálni a gyerekekkel, nem szóltak? Teringettét, láncos lobogóság ugatták. Azért biztonság kedvéért tapogassátok ki a zsebeteket, hogy nem maradt-e ott egy elfelejtett zongora, nincsen? Hát akkor címbalom, az se nem nincsen? Nyenyere? Nincs. Jó. Nem kísérletezünk tovább. Most már senki ne szaladjon haza, hogy ide tolja a zongorát. Ha nem féltek a varázslattól, nem féltek? Na jó, szerencsétek van. Jó, akkor mi most bemutatunk veletek együtt egy Harry Potter megszégyenítő varázslatot. Jó? Azért, mert képzeljétek, jártunkba, keltünk, de letévedtünk egy fekete sötét erdőbe, alig találtunk ki, már majdnem eltévedtünk. Megjelent előttünk egy varázsló, látom. Alaposan eltévedtetek. Most akkor aztán itt egy varázsköpeny nektek, ennek a segítségével kitaláltok, de aztán ahányszor csak gyerekek közelébe kerüljetek, velünk együtt mindig mutassatok be hálából egy varázslatot, mondta a varázslat. Jó van, rendben van. És akkor íme itt a köpeny, el is mondanánk, hogy hogyan kell bemutatni vele a varázslatot. Segítetek nekünk tényleg? Mert nélkületek nem megy. Jelőre mondjuk a varázsigéket, ti pedig ugyanazt, ugyanúgy,
utánunk mondjátok. Nem fogjátok eltéveszteni? Jó, mert aztán szégyen szemben még a végén nem sikerül a valázat, még a varázs cilindert is fölteszem. Na, akkor lássuk. Ti pedig nyugodtan koncentráljatok, még a szemeteket is behunyhatjátok a nagy koncentrálásba. Csak vigyázzatok közben, le ne forduljatok a székről, mint a sápkoros őszi legyen. Most akkor vágják mindenki zsebre a kezét, csak az ne vágja zsebre a kezét, akinek nincsen zsebe, mert menten kiszakad a gatyája. Na jó, lássuk. Teljes koncentráció, lássuk a varázslatot. Hókusz, hókusz. Csiri, csiri bará, csiri, csiri bará, abrakadabra, abrakadabra, hipp és hopp, hipp és hopp, megyétek elő, emeljétek fel a kis matriaitokat, csak hátra ne esetek közben, húd, és kocsolgatosan újjon ki, nyissátok ki ebből talán már, ki is találtátok, hogy mi az a hangszer, ami mindig itt van velünk, a kezünk, a tenye, hű! Azaz, nos, szólaltassuk meg, milyen hangja van, amikor mindenki egyszerre üti, és még el is találja az egyikkel a másikat. 1, 2, 3, 4. Kiváló, hibátlan, nagyon jó. Hát akkor mi most hozzátesszük a mi hangszereinket. És ennek is játékos varázslat segítségével, amely volt esős napon itt bent, a jó melegben, a fényben. Megalakítottuk a környék! Leges, leges, legvidámok! Szeretlek! Vörös hajú lányok, mint a gondolat, elöppen meg éjjel, hogy rágolat. Este vizet hozta, szabát tűzi pár, ördögnek kacsarnak, mint a jó család. Sötét az útba, csak úgy bizserez, és hatalmas meglepetésre a második veszetet egy picit máshogy fogjuk kísérni. A két kezet elemről, mindenkinek a két keze? Nagyon jó. Először mondjuk a tizenkrétintünket, úgy feleljük a kezünket, és tapsolunk egyet! Természetes, hogy a harmadik verszetet ismét máshogy fogjuk kísérni. Most már tanító nénitek is kellene segíteni, mert hogy forduljunk egymással szembe, úgy a párok forduljanak egymással szembe, és most először tapsolunk egyet, úgy, utána pedig összeütjük a kezünket! Elöpten meg ilyen, hogy világ alatt este vizet hoznak, szabát kifár. Különnek kacarnak, mint a jó család. És ha jól látnak, neked sohasem fogjátok meg utcán, tudni a szíved. Vörös ha jól látnak, neked sohasem fogjátok meg utcán. Köszönöm szépen! Gyerekek, képzeljétek! A vándorlásaim során összetalálkoztunk a meseveli csipósokkal és az ő tártos paripáikkal. Játszottunk velük hegyen, hölgyön, vizen, levegőben! Na de akkor következik egy dal!
a mesebeli csikósokról, a tátos paripáikról és a mesebeli visszhangénekről. Hey! Tudjátok, hogy ezt hogy kell játszani? Hát, valaki tudja, valaki nem. Nem baj, elárulom. Elérjük ki a vezetszóval. Ti ezt meghallgatjátok, megjegyzitek, és ugyanazt ugyanúgy visszaéneklitek nekünk. Menni fog ez? Tessék! És ezt a kis halk szúnyog döngicsérés, amit ti egészen biztosan kiabálásnak neveztek. Hát ezt nem, hogy a mesebeli csikósok. Hát de meg az előtérbe se hallja senki se, hogy itt vagyunk. Tudjuk ezt hangosabban is? Tessék! Magára nyakára, halára, sose nézz tovább a szél.
a szívem, ti dereg az ebben rábbint, új a szél, fúj a szél, de morog a szívem, új a szél, a gacsáját.
akarja a büzeumság? Azt akarjátok nekünk beadni, hogy mi nem tudunk olyan nehezet tapsolni, hogy ti ezt ne tudnátok visszatapsolni. Ezt akarjátok mondani? Na várjatok, hogy ki akartok velünk szúrni, mi? Na de ebből nem ezt. Nem? Nem? És legnehezebb itt is, amit még soha senki nem tudott visszatapsolni, és ti se fogjátok tudni. Elkészültetek rá? Jó, akkor ráfaradtatok. Na jó, most szégyen szemre le kell, hogy ismerjük, hogy ezt az első játékot valahogy nagy nehezen vagy inkább véletlenül sikerült megnyernetek, úgyhogy 1-0 oda. De mindjárt kezdünk egy második játékot, na és ezt ki fogja megnyerni? Jaj, ne keserítsetek már el, ti már nyertetek egyet, az nektek egész karácsonyi elég legyen. Ezt majd mi? Mondom, mi? Abból gondolom, hogy ezt már mi nyerjük meg, nem pedig ti, mert nem olyan dedósan kis egyszerű játékocska lesz. Kis inci-pinci játék. Nagyon kemény, fogós, ravasz, nehéz játék. Akkor is akarjátok? Jó. Mi? Éneklünk egy dal. Nektek azt? Meg kell hallgatnotok egyszerre, mint a két fületek kezdte rólgó oda-vissza. De ez mi? Csak a kezdet. Utána jön a java, utána a dallamát. Le kéne fordítanotok a ritmusnak a nyelvére. Hát persze csak, hogyha tudnátok. És azt nekünk vissza kéne tapsikolni, de... Persze csak, hogyha tudnátok, de azt már nem a tapsi fületekkel, hanem... Na, jó, akkor lássuk, hogy értitek-e, vagy csak megint össze-vissza locsogtok pecsek tekintetek. Hét pupu zivatar. Fölássuk a kertet. Csak se nyelhet. Jaj! Ezt a kivabrálnak velünk! De most már 2-0! Csak azt ne higgyétek, hogy ti voltatok ilyen ügyesek. Nem arról van szó, hanem arról, hogy én a kostuba fejemmel elfeledkeztem pont a lényegről. Mégpedig arról, hogy közben a pracliaitokkal a ritmus kombináció variációt próbáljátok visszatapsolni, azon közben a szátokkal még énekelnetek is kell. Mind a dallamot, mind a szöveget, és ezt mind tudnátok egyszerre csinálni? Nem tudom elképzelni. Kipróbáljuk! Fölássuk a kertet, fölássuk a kertet. Ki dolgozni nem akar, ki dolgozni nem akar. Gyümölcsök se nyelhet, gyümölcsök se nyelhet. Hét falu zivatar, hét falu zivatar. Fölmossuk a konyhát, fölmossuk a konyhát. Ki dolgozni nem akar, ki dolgozni nem akar. Meghúzzuk a konyhát. Tanuljuk a leckét, ki tanulni nem akar.
más fejecski, legyen más fejecski. Dolgozni nem akar, gyümölcsöt se nyelvek. Két karú zivatar, felhassuk a konyhát. Dolgozni nem akar, meghúzzuk a kutyát. És akkor? Két kukuzivatar. Lássuk a kertet, lássuk a kertet. Kidolgozni nem akar, kidolgozni nem akar. Gyümölcsöt se nyelvek, gyümölcsöt se nyelvek. Hét karú zivatar, lássuk a konyhát, lássuk a konyhát. Kidolgozni nem akar, kidolgozni nem akar. Meghúzzuk a kutyát, meghúzzuk a kutyát. Hét fejű zivatar, tanuljuk a leckét, tanuljuk a leckét. Kitanulni nem akar, kitanulni nem akar. Legyen más fejecski, legyen más fejecski. Hey! Bravo! Hát igen, azt akartam mondani, hogy 3 óra megvertek bennünket, ezt az... Igen, ilyet még nem pipáltam. Ez tényleg ügyes volt, de csak egyszer volt Budán kutyavásár. Legközelebb mi nyerünk, de 6 óra! Na jó, figyeljetek! Ez... Jutalmat érdemel, és mi az, amit minden kisgyerek a leges legjobban szeret? A csóki az összekeni a szátokat, a ruhátokat, tövérek lesznek, majd! A cukor, ez belemegy a fogatokba, szétrobban csak a jövőjön. De úgyhogy azt mondom, hogy... Nem tudom, lenne-e olyan kisfiú vagy kislány között? Tehát nagyon-nagyon szeret játszani, te voltál a leeső, gyerek! Tehát azaz, másik oldalról is egy sámfiú, ha-ha-ha! Hát ti lányok vagytok, mire adatok át magam? Ha-ha-ha-ha, gyerek! Jó, na most akkor jöjjenek kislányok is! Ha-ha-ha-ha-ha-ha! Két kislányok! Azaz, ti gyerek! Jó, van! Fiúk, ha mi van? Fiúk! Nem jöttök, kinatokba szállt a városra! Választottál már egy perc alatt! Jössz! Mindegy, gyerek! Akarsz jönni, meg választott mást? Jó, választott mást! Gyerek! Gyertek fel! És most a színpadon egy igazi varázslat kezdődő! Ho-ho! Oda menjek a másik helyre! A fiúk is és a lányok is egy perc alatt áthátoznak, de hogy igény, azt kell kitalálnatok! Azt kell kitalálnatok, de hogyan is tudjátok kitalálni a verset, mi nem tudjátok, de nem kezdődött el az átváltozás. De most! Na, mi lett ebből a kis fiúból? Mi lett belőlük? Mondjátok meg! Hát törpe is lehetne, de legyen mondjuk inkább ma... Úgy van, manó! Na és hogyha a fiúkból manó lett? Mi lesz vajon a lányokból? Tündő! Teljesen igazatok van. Képzeljétek el, egy gyönyörűséges nyári napon, nem olyan csúf, őszi, hideg, esős napon, mint a mai, egy gyönyörűséges, napsugaras napot képzeljétek el. Hatalmas nagy virágos mező, virágok hajladoztak jobbra és balra, a virágok a lepkék pintáztak, köröttük méhecskék zúgtak. És közben! Manócskák és tündérek élődve versenyeztek, vitatkoztak, hogy vajon ki tud szebben énekelni, a tündéreke vagy a manó. Szót követek, így nem, megalakították a mezei csillagszületiket. Szeretik a csillagszületiket? Akkor, figyeljétek rá! Most el fogjuk játszani! Hogyan játszottál a mezei csillagszületiket, a manó és a tündérek, de hát kellene nekünk zsűri. Ki lesz a zsűri? Jó! Jó! Ki lesznek a zsűri? Miért tisztel zsűri? Felhívom a figyelmüket, hogy hatalmas nagy csöndben mindannyian ki lesznek a zsűri. Hallgassátok meg majd, hogy kik énekelnek szebben és ügyesebben. Manócskák-e, vagy a tündérek, és utána természetesen szavazni kell. Most pedig egy néma csöndet kérünk, mert el fogom mondani a játékszabályokat. Manócskák, tündérek, ide állok közétek.
Énekünk egy dal, de mi minden sor végén megállunk, nem kell félni, nem lesz egy fél óra hosszúság. Minden sor végén megállunk, és aki előtt oda, aki elé oda tesz a mikrofon, az vissza is tér. De pontosan, érti mindenki? Maroskát, nem engeditek, hogy a tündére kezdjék? Nagyon nagy lehet, hogy helyes lenne van. Na akkor, tündére elkészültetek? Helyes, lássuk! Baba, szunnyad kis baba, őriz halkszoba, őriz halkszoba, csongó éjszaka, csongó éjszaka, csillag fény. Sárika, és beszakadt a ládukat, persze, ezt kéne együtt énekelnünk, hogy
Thank you.
Köszönöm szépen. Gyerekek! Oda-vissza! Akkor utoljára alakítsuk még meg a Holló zenekart, úgyhogy először mondjuk a térdünkre jöttünk egy nagyot, utána pedig felemeljük a kezünket, és tapsolunk egyet, és térdaps, és legyetek jobb, ha tudtok! Végre elmúlt ennek is vége, iskola udvarra üresen áll. Vége az égnek, pont ez a lény, önmagom szét van a küszöbön pár. Hol lehet most jó nap tenni, el se tudnád képzelni, annyi mindent meg kell tenni, nem elégélek, hogy jó leszek. Hallgatok! Legyetek jó, már nem kell túl sok a holnapot, legyetek jó, ha tudtok, többé nem számít. Hallgatok most, legyetek jó, már nem kell túl sok a holnapot, legyen most nem találni, de rád egyszer mi. Gyereket, szeretek iskolába járni! És játszani! Rajta mind a játékot, mind a tanulást, mert olyan gyorsan szállnak az élet. Igen, kevesebb idő maradt. A tán legfontosabb dologra, a játékra! Semmi jó, most ki nem adja, nem tart soká, a negyediknál! Én a durva, a bolygó is a játék, nem mutattam, de nekem is fáj. Hogy lehét most jónak tenni, el se tudnád képzelni, annyi minden meg kell tenni, de nem ígérem, hogy jó leszek. Az az egy fontos, legyetek jó, már nem kell túl sok a holnapot, legyetek jó, ha tudtok, a többi nem számít. Az az egy fontos, legyetek jó, már nem kell túl sok a holnapot, legyen most nem bejárni, legalább egyszer még. Én egyet fog válni, ahogy ilyen nagy leszek. Ja, másképp fogom gondolni, azt, hogy ilyenek a felnőttek. Az az egy fontos, legyetek jó, már nem kell túl sok a holnapot. Legyetek jó, hazudtok, többinek számít. Az az egy fontos, legyetek jó, már nem kell túl sok a holnapot. Legyen most nem bejárni, legalább egy. Thank you.
körödben az az általános nézet, hogy pici mackó, itt minden közben szeretik a nézet. Köszönöm szépen, sziasztok, és a viszontlátásra, sziasztok!